Sziasztok, jó reggelt kívánok mindenkinek, ez itt a Zsolt & Zsolt Spirit péntek reggeli magvas gondolatok sorozata. Itt vagyunk két nappal karácsony előtt. Kíváncsi vagyok, hogy jöttök egy reggel velem egy kicsit ötletelni. Ha valamiért visszanézésbe vagy, természetesen egy ugyanolyan értékes a dolog. Igen, Rév. Itt van velem Réven is, köszönjük többieknek. Jó reggelt. Kaptam egy jó reggelt, tehát köszönöm szépen. Kicsit szorványos a netünk, de közben itt vagyunk. Ha, jó reggelt, megjött az első feskék. Na, akkor vágjunk bele a mai témába. Új sorozat indul, éppedig Game Plan 2024. Micsoda jó kis téma. Ez egy 5 részes sorozat lesz. 4 részben kibontjuk a Game Plan-nek a részleteit, fontosságát, és utána összefoglaljuk. Mielőtt belevágnék a sorozatba, szeretnék tőled valamit kérdezni. Történt-e már olyan veled, hogy elterveztél valamit, el is indultál, hogy megvalósítod, aztán valahogy mégsem úgy sikerült, mint ahogy gondoltad. Közben elcsúszott valami. Ha történt ilyen veled, nyom nekem egy egyest. Kérdezz ki egy másik kérdést. Bízom benne, hogy úgy érzed, hogy sokkal többet ki tudsz hozni magadból. Nyom nekem egy kettest, ha így gondolod. Nyomok egy egyes, még egy kettest. Előfordul mindannyiunkkal. Velem is sokszor volt ez így. És nagyon érdekes a dolog, hogyha visszanézek, hogy mikor volt úgy, hogy úgy éreztem, hogy na, ez úgy megy, hogy szeretnék, akkor nagyon jól megterveztem valamit, azt szerint dolgoztam, és azt szerint vittem végig az egészet. A Game Plan sorozatnak pont ez a lényege, hogy ezt végig tudjuk vinni. Közben kicsit ugrál a net, úgyhogy picit ilyen szakaszos leszek. Mi is a Game Plan? A Game Plan egy csatatervet jelent. Egy játéktervet. Egy olyan tervezést, hogy az a lényege, hogy lépésről lépésre megtervezel valamit, amit szeretnél elérni. Ugye nem sokára jön az újévi fogadalmak kora, ha máskor nem, ilyenkor az emberek fogadalmakat tesznek. Az egy más kérdés, hogy a nagy részüket nem tartják be, de más nem ilyenkor. Én is javaslom különben, hogy érdemes fogadalmakat tenni. Nem csak új évkor, bármikor. Miért ne lehetne december 22 az új év? Miért ne? Azért, mert a naptár azt mondja, hogy na most van január 1-e, és mostantól indul egy új év, egy új élet. Miért lehetne bármikor elkezdeni? Ez jó kérdés, ugye? Úgyhogy a mai nap egy kicsit ezt szeretném körbejárni veletek, hogy miért fontos a Game Plan, mi is a Game Plan. Még egyszer, a Game Plan egy célból, egy elérendő célt akarsz létrehozni, megtervezed a lépéseit. És a Game Plan ennek a lépéseinek a sorozatát jelenti. Rengeteg szó van benne a stratégiáról, jövőt egy picit fogunk erről beszélni, hogy a stratégiai lépések hogyan és miként működnek. Jó? De most egy picit a csatatervet körbejárva. Erről láttam, kaptam az egyeseket, meg kaptam a ketteseket, hogy bizony-bizony volt olyan, hogy nem oda jutottál, ahol szerettél volna, és úgy érzed, hogy sokkal többre vagy képes. Na, járjuk körbe kicsit még a témát. Nyom nekem egy hármast, ha életedben volt már olyan bármi, amit te úgy nagyon megterveztél. Tehát te tényleg nagyon megterveztél. Nyom nekem egy hármast. Erről láttam, beintegetett hagyni. Ugye tudom, hogy te esküvőszervezéssel is foglalkoztál, és nekem meséltél egy jó pár ilyen sztorit, múltkor egy workshopon, többieknek is, és pont ezek voltak a lépések, hogy mennyire pontosan lépésről lépésről szólt rakva valami. Látod, jönnek a hármasok, nagyszerű, jó van. Akkor van benne sikerélmény. Jó, nekem egy négyest, hogyha megtervezted, és úgy is működött, úgy is sikerült, hogy szeretted. Jó, nekem egy négyest. És nyomok egy hármas vagy egy négyes közben. Ó, látom, jönnek a négyesek. Nem azt jelenti, hogy ez lehetetlen végigvinni. Csak figyelnek erre. Nyomj egy ötöst, hogyha élvezted a végeredményét. Tehát ki jól megtervezted, jól végigvitted, és élvezted az eredményét. Nyomj egy ötöst. Nyomunk egy ötöst. Pont jól ki a számolás. Na most, ha ez így van, hogy megtervezted, végigvitted, valaki hatos nyomot,
végigvitted, és nagyon élvezted az eredményét, miért nem csináljuk ezt állandóan? Jó, nekem most nyom egy hatost, hogyha volt olyan viszont, hogy nem tervezted meg, és nem tervezted meg, nem is úgy sikerült, hogy szeretted volna. Nyom egy hatost, ha volt ilyened. És nyomok egy hatost. Látod, jönnek a hatosok. Milyen érdekes! Milyen érdekes, ha egyszer tudjuk, hogy megtervezzük, végigvisszük, és jól érezzük magunkat a végeredménytől, és tudjuk, hogyha nem tervezzük meg, nem sikerül, és nem érezzük jól magunkat, miért van ez a kettősség? Miért van az, hogy az ember az egyik oldalon tudja, hogy meg tud valamit csinálni, végig tudja vinni, és imádja az eredményét, másik oldalon viszont hát benne van, hogy valahogy mégse. Ugye ez nyilván benne van, fény és árnyék, fehér és fekete. Yin and Yang. Darth Vader, Luke Skywalker, ugye ezek együtt működnek. Mindennek megvan az ellenpárja. De ha már választási lehetőségünk van, hogy melyik oldalon játsszuk a dolgot, nyom nekem egy hetest, ha úgy gondolod, hogy 2024-re hozok egy olyan döntést. 2024-re hozok egy olyan döntést, hogy inkább azt a változatot csinálom, hogy megtervezem, végigviszem, és imádom az eredményét. Jó nekem egy hetest, ha így gondolod. Még egyszer. Kitűzöm célul, megtervezem, követtem a lépéseket, és besöpröm mindazt a jó érzést, ami ennek a teljesítésével, elérésével, az útnak a lépéseivel ér. Jön a hetes. Hát ez volt a ma reggel célja. Ez volt a ma reggeli cél. Kaptak egy pici házi feladatot. Tudom, hogy itt van karácsony előtt két nappal, és tudom, hogy mindenre is kell figyelni. Viszont én úgy látom, hogy az ünnepek alatt és a két ünnep közötti időszak az egy ilyen különleges dolog. Egyrészt rengeteg minden belefér, ilyenkor aztán látogatások, találkozások, mindenféle van, de vagy ilyen időszámítás. Valahogy különleges. Úgyhogy én arra inspirálok, hogy kezdj el célokat írni. Aki tavaly velem tartott, egy éve kezdtünk egy ilyen sorozatot, van, aki évvégén csatlakozott be, van, aki évközben, de csináltuk egy jó kis kihívást, ennek ez volt a lényege, hogy 15 napig tartott a kihívás, lehetett rövidebb időt is megcsinálni, és a napi átlag 20 cél volt. Tehát 15 napon keresztül napi 20 cél. Hú, ez nagyon izgalmas dolog volt. Én is akkor csináltam először, ez ilyen december 20-21 környéken kezdtük, egy évvel ezelőtt. Pont a Spiritben tettem fel. Érdekes volt megfigyelni magamon, hogy hogyan gyorsulnak a célírások. Ki eddig jutott. Van, aki befejezte időn belül, van, aki befejezte időn kívül, van, aki nem fejezte be. Úgyhogy, ha velünk tartottál, akkor porold le ezeket a célokat, nézd meg, hogy mi aktuális belőlük, mi az, amit elértél, mi az, ami még elérendő, és írj hozzá újakat. Biztos vagyok benne, egy év alatt, vagy pár hónap alatt születtek új céljai. Teljesen biztos vagyok benne. Porold le ezeket, írd újra, bővíts ki. Ha nem csináltál még ilyet, kezd el. És csak úgy írd ki magadból. Jövő héten majd fogunk erről beszélni. Ha egy új célt leírsz, már az is több, mint ha nem írnál le. Hát amíg 5-öt, 10-et, 20-at, többet, az nem még jobb. Úgyhogy ez egy picike házi feladat. Viszont fókuszálj az ünnepekre, a családra, figyeltek oda egymásra. Örök, hogy velünk tartottatok eddig is. Jövő héten még találkozunk, igen, lesz még egy. És akkor Réve nevébe is nagyon-nagyon boldog karácsony kívánunk az összes Spirit hallgatónak, Spirit nézőnek és mindenkinek, aki hozzájuk tartozik. És mindenki másnak, aki még nem tud a Spiritről, de vigyük neki a hírt. Nagyon boldog karácsonyt kívánok. Jövő héten találkozunk, és foglalkozz a célokkal. Sziasztok!